kedves ünneplő gyülekezet, kedves testvéreim és szeretett vendégek! Nagy szeretettel és nagy örömmel köszöntelek titeket ezen a délutánon, és örvendünk, hogy eljöttetek, hogy együtt ünnepelhessük ezen a csodálatos napon ünnepelhessük a megszületett Krisztust. És azt szeretném, hogy ezen a délutánon ez a gyermek, ez a megszületett gyermek legyen a mi figyelmünknek a központjában. Aki nem más, mint a profita által megjövendőlt, a Mesiás, a világ megváltója. Ézsaiás 9. részében, a 6. és 9. versében azt mondja, hogy mert egy gyermek születik nékünk, fiú adatik, nékünk az uralom az ő vállán lészen, és hívják nevét csodálatosnak, tanácsosnak, erős Istennek, örökkévalóság atyának, békesség fejedelmének. Uralma növekedésének és békének nem lesz vége. A Dávid trónján és királysága felett, hogy fölemelje és megerősítse a jóság és igazság által, mostantól mindörökké. A seregek urának buzgó szerelme veti ezt. A várva várt a Mesiás, Isten fia, a nagy király. Az más szavakkal mondva az Emmanuel, velünk az Isten. Amen. Szeretném, hogy a mai napon mindnyájunk tárjuk ki szíveinket, és hogy újjászülettessék a Krisztus a mi szíveinkben. Mindegykor, valamikor 2000 évvel ezelőtt, hideg istállóban, a barmok melegségében, a jászolykban született meg. Akkor mind gyermek, most mind a mi szívünk kormányzója, a mi életünk vezérlője. Azt szeretném, hogy álljunk fel, testvéreim, és imádkozni fogok, és megkérem az Úrnak a kegyelmét, hogy adjon hálát miránk ezen a délutánon itten, és dicsérjük őt ezen a délutánon, és egy olyan hangulatban legyünk, hogy örömhírt hirdessük, amit a mi Úr Jézus Krisztusunk elhozott nekünk. Mennyei jó atyánk, hálát adunk neked